Szeretettel köszöntök mindenkit a ma esti Dharma beszéden. Akiket itt láttok a sarokban, ők a nagyon komoly védőistenségek, és úgy tudom, kizárólag ilyen férfi vagy maszkulin aspektusuk van. És ez azért érdekes, mert hogyha megnézitek a zen iránytűnek az adott fejezetét, angolul The Theory of Mind Only and Karma, tehát a csak tudat, tan és a karma együtt, akkor láthattok egy olyan beosztást, hogy ember-állat, félisten-isten. Most a fölött van egy érdekes vonal, ami a születés és halál kényszer küszöbe. Ezen kényszer küszöb fölött vannak a buddhák, bodhiszattvák, pratyéka, buddhák, srávakák. Őróluk később, de a mi védőink, a dharma védői, akiknek a nevét így szépen katalógusban mostanában felsoroljuk, úgy hívják koreai, hogy Yakchange, ez a világ, ez ezen vonal alatt van. Tehát a félisteni és isteni világ, akik bizony kötődnek létsíkokhoz, de fizikai testük nincs. Tehát ők azért fontosak, mert pontosan tapasztalják a test, fizikai test nélküli egzisztenciát, hogy ez milyen, de még kötődnek ehhez a létsíkhoz, vagy bármilyen keletkezett síkhoz, az energiájukkal, a tudatformájukkal, az egész nem fizikai egzisztenciájukkal. Amikor elérjük, és bármely érző lény elérheti a megszabadulást az élet és halál kényszerétől, akkor ezen küszöb fölé kerül, mert megtanult hallgatni, ő lett a srávaka, megtanult önerőből megvilágosodni, ő lett a pratyéka buddha, megtanult visszajönni másokért a nirvánából, ő lett a bodhiszattva, és bizony bírja így azokat a minőségeket, amelyeket a buddha, ugye, a Gyémánt szutrában is kifejtett, és aztán a végén azt mondta, hogy szubhuti, ezek a jegyek, ez a 32 ismertető jegy nem az igazi buddha ismertető jegye. Hogy ezt miért mondta? Ez a házi feladat. Tessék elolvasni a Gyémánt szutrát, és ott nagyon-nagyon szépen benne van. Kulcsszó azonosulás. Azonosulsz valamivel, akkor a transzparenciából hirtelen ilyen nagy fekete ólomfal lesz, az az énségnek a fala. Tehát nagyon fontos, hogy ne azonosuljunk semmilyen ismertető jeggyel, de ismerjük fel az ismertető jegyek mögötti minőséget. Ez is fontos. Úgyhogy az az érdekes konszembószállal, hogy ha ő nincs, akkor ezen a földön már rég kiirtottuk volna egymást, illetve ha az ő általa fémjelzett energia, az együttérzés nincs, akkor nagyon-nagyon csúnya dolgokat tennénk, és teszünk is nagyrészt egymással. Az a legérdekesebb, hogy ahhoz, hogy ezt az együttérzést elsajátítsuk, és megérezzük, és a miénk legyen, az pontosan ez kell. Ez a pont, ez az egyévvállás pontja. Az egyévvállás azért fontos, mert hogyha az egyévvállás tapasztalata nincs meg, akkor csak gondolkodunk, vagy érzésből dolgozunk, miközben a másik emberrel szemben vagyunk, és bizony a gondolataink, érzéseink tudnak csattanni, és hogyha ez a pont megvan, akkor sikerülhet gyakorlással azt az énséget ugye, magunk mögött hagyni, és kivenni belőle az energiát, amit oly nagy szorgalommal több életen át teremtettünk meg, és viszünk is tovább a maga változásaiban. Az énségben az az érdekes, hogy minden eleme cserélhető, de az alakulatot, magát nem lehet felszámolni. Tehát nézd meg! Tehát ahhoz, hogy éljünk és funkcionáljunk, kell egy személyiség. A személyiséged minden eleme cserélhető. A hozzávaló viszony változtatható. Az önképed mind változtatható, de nem lehet figyelmen kívül hagyni, hogy te egy személy vagy egy énség vagy, csak az nem mindegy, hogy ez az énség hogyan működik, mi van mögötte, együttérző, nem dualisztikus energiából van-e, vagy pedig ezekből a különböző önérvényesítő, sikerorientált szuronyfegyverekből, meg úthengerekből, meg különböző egyebekből. Úgyhogy, amit a négy fogadalomról is hallottatok, az nagyon-nagyon komoly, hiszen egy szinte lehetetlen feltétel elé állít minket azzal, hogy az összes érzőlényt megszabadítjuk. Az összes tanítást megismerjük. Az összes köteléket magunk mögött hagyjuk. Tényleg az utat ugye végig járjuk. És ha te ezt egy személyként szeretnéd megoldani, az biztos, hogy lehetetlen.
ha együtt megyünk ezen az úton, akkor már valami érdekes történik, megosztjuk egymással a feladatot. Együtt megyünk egy olyan úton, ahol csak részben tudunk egy élet alatt végigérni, és ez is nagyon fontos. Volt egy kitűnő gyakorló, aki azt mondta, hogy az utolsót, a negyediket úgy kéne módosítani, az út a teljesség elérése, fogadom, sosem hiszem, hogy a végére értem. Ez azért fontos, mert hogy hallottuk a bevezetőben, pillanatok alatt az énségünk valami elképesztő ügyességgel újra termeli magát, és létrejön az, amire sose gondoltál volna, egy spirituális értékekre alapozott egoitás. És ez az egyik legnagyobb kihívás az emberi lény előtt, hogy ettől aztán hogyan szabadul meg, mert hogyha tudja magát ilyen szinten menedzselni, akkor szerez embereket magának, akik is szépen, vastag, korongecsettel majd fényezik. És amikor ez a fényező műhely beindul, akkor kialakul egy nagyon zárt, nagyon-nagyon különleges, nagyon elvont ugye, normarendszer, ami szerint ezt a fényezést művelni lehet, és akkor onnantól kezdve nincs megállás, az egész, mint egy ilyen fekete lyuk, így szippantja be az emberi energiát, és nem ad ki semmit, csak ezt a fényező mozdulatot. Jól működő közösségnél azt látod, hogy megvan a hierarchia, megvan a hierarchián belül kellő tisztelet, kellő odafordulás, és az energia áramlik. Áramlik a szintek között, és áramlik a közösség és a külvilág között is. Nem akad el sehol, mert nincs ragaszkodás, nincs újabb falépítés, és nincs ez a fajta fekete lyukszerű működés, hogy én aztán oly különleges vagyok, hogy én mindent megérdemlek, de semmiféle felelősségem nincs. Hogyha megnézed, a narcisztikus guruk pont így működnek. Azért érdekes még ugye Kwon-san Bo-sam mint figura, mert hogyha elkezdesz vele dolgozni, akkor előbb-utóbb le kell hántanod a saját falaidat. Mert érzed, hogy valami hiányzik. Valami nincs meg. És mégis emellett van egy fölöslegesség érzeted, valami teher, amit valahol nem tudtál levetni magadról, valahogy még mindig ott van, és a kettő együtt ugye pingpongozik veled. Tehát nézd meg, az en iránytűben ott van a lét 12 rétű láncolata, hogy egyáltalán hogyan keletkezik az ember. És az első ilyen mozdulat az az, hogy avidjá, tehát nem látás, valami elködösül. Amikor a tiszta, térszerű, tükörszerű tudat egyszerűen nem működik. Valami elködösíti, az első egófolt megjelenik, még csak virtuálisan. De egyébként már elindult a süllyedésnek, az alászállásnak, a paradicsomi állapot elvesztésének a folyamata. Ezt hívom úgy, hogy az első dualisztikus szikra, ami berobbantja az egészet. De az első dualisztikus picike kis zavar jelenik meg, és ez egyenletes, tiszta, nem tér, nem idő, tiszta, tükörszerű valami, ez elkezd ugye differenciálódni. Elkezd minőségeket fölvenni. És amikor ezek a minőségek elkezdenek keletkezni, ezt hívjuk tudatfolyamatoknak. És a tudatfolyamatokból keletkezik egy csomó minden, ami nem ilyen sorrendben, a vágy, a születéskényszere, a test keresése, a testbe való belépés, a születés, és utána az élet és halál körforgásszerű tapasztalata. És amikor a nemes nyolcrétű ösvényt nézed, akkor azt mondják, akkor ha ennek az ellenkezőjét szeretnéd, akkor beszélj helyesen, meditálj helyesen, egyéb erőfeszítést is tégy helyesen, akkor kialakulnak a helyes nézetek, a helyes tudatállapotok, és akkor ezen helyes-helyes, amint nem dualisztikus élmény, szépen visszavezet téged abba az állapotba, ahol nincs születés és nincs halál. Ez gyönyörű eddig, utána mi van? És a téraváda szerint ennek itt vége. A Mahajánában az volt, hogy te megtapasztalhatsz bármit, de ezt nem magadért teszed, és itt volt az óriási lépés a téravádához képest, mert ez nem merült föl. Te gyakorolsz, és kész. És a hierarchia, az erények, a világi és a szerzetes közötti egyensúly az úgy működik, hogy ez elég. Eltelik 200-250 év, és a szangában olyan differenciálódások indulnak meg, hogy szinte istenítették a teljesen tiszta, arahat, ugye viselkedésű és állapotú szerzeteseket, és ők nem voltak arra motiválva, hogy mindegyikük tanítson, visszaadja ezt az energiát, vagy valahogy ugye visszatáplálja a világi
gyakorlók vagy támogatók közé. És a Mahaján ezt teljesen megváltoztatta. Egyrészt arról szólt, hogy hiába érted el a nirvánát, nem magad értetted, hanem jössz vissza azért, hogy minden lényt megszabadíts. Ez egy teljesen új dolog. Ez azért fontos, mert a Téravádában nincsenek bódhiszatvák. Egyszerűen nem externalizálják az ember tulajdonságait, mint bölcsesség, mandzsusri, együttérzés, avalókitésvara vagy kanszenbószál, tetterő, dehengbolyonbószál. A beszédednek az ereje, a teremtő erejek Sitigarba vagy Zsizsangból száll. Ő előttük minden nap ezen négy nagy bódhiszatva előtt mi tiszteletet adunk. De nem azért, mert valami muzeális értéket igyekszünk polírozni a kis buddhista vitrinünkben, nem. Azért, mert a Mahajánának van egy nagyon tudatos módszere. Kirakod a térbe azokat a tudatminőségeket, amelyeken szeretnél dolgozni, dolgozol rajtuk, letisztítod, megerősíted őket, és visszarakod magad, vagy hallottad, externalizálás és internalizálás. Ez nagyon fontos. És manapság nem csak a Mahajána buddhizmus, hanem nagyon sok dolog még működik így. Körülnézel, az összes audiovizuális eszköz nagyjából arra jó, hogy externalizálj dolgokat, és internalizálj megint. És ez azért érdekes, mert hogyha ezt a négy személyiség elemet, az együttérzést, bölcsességet, cselekvőkészséget, és a beszédet, mint teremtő aktus nem gyakorlod, és nem tisztítod le, óriási zavarokhoz vezethet. A legnagyobb zavar, ami ma társadalmilag, családilag, egyénileg egyaránt van, hogy a beszéd nem fedi a cselekedeteket, a gondolatokat és az érzelmeket. A gondolatok és az érzelmek nagyon sokszor a bensődben is, vagy a csoportban is egymás ellen mennek. Vagy a cselekedetek csak nagyon-nagyon kis részben artikulálják a gondolatokat és az érzelmeket. Tehát ilyesféle eltérések, magyarul diszkrepanciák vannak, és amikor ezek túlságosan nagyra nőnek, akkor a személyiség dezintegrálódik. És amikor az ember hasad, aki egy ideig tudja az aspektusokat kezelni, hogy jó, most ilyen voltam, holnap amolyan leszek, most ezt mondtam, később azt mondom, most ezt cselekszem, holnap azt érzem, de egy idő után ez a jég, ennek az egységes identitási érzetnek a jege elvékonyodik, kész. Darabokra tudsz szakadni, mert nem tudod, hogy éppen melyik gondolatoddal azonosítsd magad, hiszen a holnap, a tegnap és a ma gondolatvilága között óriási eltérés van. És az érzelmekre ugyanígy, a cselekedetekre ugyanígy, a beszédre ugyanígy. Ezek még nem biztos, hogy kóros, de már klinikai szintet is elérő, ugye tudathasadásos tünetek lehetnek, és ez az egyénnél később következik be, de egy családban lehet látni, hogy ezek a trendek, ezek az erők merre mennek, és ami nagyon-nagyon megmutatja, az egy társadalomnak a működése. Úgyhogy azért érdekes a Mahajána, mert az egyik legszinkretisztikusabb dolog, tehát mindent magába olvasztott. Semmit nem utasított el. Tehát a régi kínai hegyi istenség mítosztól kezdve a koreai sámánozást mindent magába olvasztott azért, hogy a hierarchia teljes legyen, és az emberek ne érezzék azt, hogy kulturálisan felnégyelik őket. És ezt a Mahajána sohasem követte el. Úgyhogy azért érdekes ez, mert ha megnézed a hierarchiának a működését, akkor a tetején mindig ott van a meghaladó bölcsesség. De az is ott van, amit meghaladsz. Azt se gyilkoljuk le. Tehát amit meghaladsz, az is ott van. Ott van az énséged is, amit meghaladsz. És a meghaladás által tisztul le a személyiséged egy átlátszó, ahogy hallottuk, vagy ahogy Hanvas is mondta, transzparens egzisztenciává, mert erről szól a történet. Hát énje mindig lesz mindenkinek, csak mennyire transzparens, mennyire harmonizál ez a négy személyiségelem, amit az előbb elmondtam, és mennyire lehet azt mondani, hogy ismét Hanvasi fogalommal élve, infinitesimális szubjektum, tehát nagyon-nagyon pici. Ott van, nagyon-nagyon pici, ahogy a hatalmas yin és yang ábrában, ez a pici ellenkező színű pötty ott van. Ezzel nincs semmi baj. Teljes ugye, illúzióvesztés, az önmagában egy illúzió, tehát ezzel vigyázzunk. És ezért lehet azt mondani, hogy a Hinayana, Mahayana és Zen triójából a Zen az, amelyik a legegyértelműbben visszatér a természethez, visszatér ehhez a természethez, és visszatér ahhoz a buddha természethez, amit a Mahayanán kívül ugye a taoizmus is nagyon komolyan tanít.
Úgyhogy azért érdekes ez, mert a zen volt az, amelyik a mahajánát és a taoizmust így szépen egymásra tette, és megtalálta a közös részeket, és egy nagyon egyszerű, nagyon tiszta, nagyon világos gyakorlat jött belőle, amely olyan, hogy a négy nemes igazság, ami 1000 évvel Bodhidharma előtt Buddha által mondatott ki, és a zen négy alapelve, amely főleg Bodhidharmához köthető, de nem pusztán ő dolgozott vele, hanem nagyon sokan még a korában, ezek párhuzamba állíthatók. Hát nézd meg a négy nemes igazságot, a szenvedésnek elengedhetetlen ténye van. Tehát egyszerűen, ha ide születtél, előbb-utóbb tapasztalt szenvedést. Pusztán már abból, hogy boldogságkereső lény vagy, már abból fakadóan tapasztalt szenvedést. Mert nem találod a boldogságot, és akkor szenvedsz. Van a szenvedésnek oka, megszüntetése, és a megszüntetésnek egy útja. Ez a négy nemes igazság, ez gyönyörű, fantasztikus, és a Mahajána aztán szépen visszaírta egy törvényé, ha meg akarod ismerni a világegyetem természetét, akkor fogd fel úgy, mint amit egyedül a tudat teremt, a Hatamsaka Sutra. Tehát ezt szépen visszahozta egybe azért, hogy ugyanarról a platformról lásd, ahonnan a Buddha akarta ezt kezdetben tanítani. Rájött, hogy az emberek nem értik. Egy lépésben, rögtön nem fogják föl. Tehát mit csinált? Externalizálta a tudat működését, és a világgal kezdte, a világban való tapasztalattal kezdte. Azzal kezdte, hogy te hogyan tapasztalod a világot és magadat. Nem azzal, hogy miért, vagy honnan jött ez a tapasztalat. Az túlságosan olyan volt, mintha rámutatna az orrot hegyére, és azt mondja, ez mindig is itt volt, csak nem láttad. Ennyire egyszerű. És ennyire felfoghatatlan. Hú, és most hol az a tükör, amiben, na hát, ez az orrom hegye, tehát ezt így nem lehetett egy lépésbe tanítani. Mahajána akkor ezt fő tantételévé tette, Madhyamaka például jogacsára, az ezen a tantételen vagy mondaton nyugszik, meg akarod érteni a világegyetem természetét, tapasztald úgy, mint amit egyedül a tudatod teremt. Nem nagyon lehetett ennek ellent mondani. Tehát ettől tapsikolnak a kvantumfizikusok, hogy ezt valaki kimondta már előttük, közel 2000 évvel, és ez a mai napig így van. A zen viszont rátett egy lapáttal, és azt mondta, négy alapelv, ne támaszkodj az írásokra, közvetlenül az ember tudatára való irányulás, a megvilágosodás az igaz természeted, vagy igazi önvalód megtapasztalása, és a negyedik, a tanításokon túlmenő, nem írás vagy rituálé függő átadás. De ez a négy alapelv, ez ezt az egy darab Mahajána mondatot lőtte föl kozmikus magasságokba, mert ezt tette metódussá, tapasztalható úttá. És innentől kezdve lehet azt mondani, hogy a zen. Tehát mihelyt ez a négy alapelv eltűnik, a zen is eltűnik. Nagyon fontos. Úgyhogy, ha most esetleg bárkinek kérdése van a bevezető és a bevezető után, akkor azt nagyon szívesen megválaszolom. Ugye bodhiszattva formában kihelyezünk egy fontos minőséget, ja, és aztán internalizáljuk, de a kettő között elhangzott többször is, hogy dolgozunk rajta. Dolgozunk, bizony. És hogyan dolgozunk? Ez minden kérdés. Olyan gondolatot, ami felesleges azon minőség számára, azt lepucoljuk róla. Tehát nézd meg, Kwan Sambosal énekelsz, mondjuk, és az éneklés közben egy rakás gondolat, meg érzés, meg egyéb jön. Az elején azt gondoljuk, hogy ez segíthet. Az elején azt gondoljuk, hogy ettől valami jobb lesz, hogy elkezdjük definiálni, érzésekkel feldíszíteni, gondolatokkal feldíszíteni, stb. Aztán kiderül, hogy pont ez az akadály. Pont ez az, ami az egészet nem hogy meghamisítja, de kicsit eltorzítja, mert attól, hogy az érzéseink és a gondolataink benne vannak, az még nem lenne rossz, csak elkezdünk azonosulni vele. És elkezdjük azt, hogy az én együttérzésem, na innentől kezdve kuka. Tehát ez a vagy hogy az én bölcsességem. És amikor ezt megcímzi az énség, onnantól kezdve nincs igazi híd. Tehát nem az én bölcsességem kell, hanem mit szeretnél tudni. Nem az én együttérzésem kell, hanem az, hogy hogyan tudok segíteni. Tisztítsuk meg ezeket a minőségeket a saját rárakódott gondolatainktól, érzelmeinktől és egyébtől. És ez egy teljesen idegen dolog itt nyugaton. Itt nyugaton össze akarjuk rakni az egészet ilyen kis gondolat, meg érzés kvantumokból. Hát ez így nem megy.
Tehát ezért mondja a zen egyszerűen, tisztán. És amikor a saját gondolkodásodhoz és érzésvilágodhoz nem ragaszkodsz, akkor az együttérzés, mint tapasztalata tiéd lesz. A nem dualisztikus bölcsesség is, mint tapasztalata tiéd lesz, úgy, hogy nem érzed, hogy a tiéd lett bármi. És ekkor lehet igazából segíteni másoknak. Ezért mondja ezen nagyon okosan, hogy ha valaki éhes, adj neki enni, ha valaki szomjas, adj neki inni. Ebben az odaforduló segítség, az önzetlen együttérzés, a nem egoisztikus bölcsesség mind-mind benne van. Ha ezt elkezdem érzelmi vagy gondolati alapon definiálni, vége. Tehát ezért dolgozunk rajta, nehogy a saját személyes gondolkodásunk vagy érzelemalkotásunk eltorzítsa vagy meghamisítsa azt. És oda jussunk, hogy ugye a pokolba vezető út jó szándékkal van kikövetve. Én jót akartam, és miért robbant föl körülöttem minden? Mert a jó szándék az én jó szándékom volt. Az enyém. Én gondoltam így. És nem úgy, ahogy azt valójában kellett volna látnom egy teljesen nyitott tudattal és nyitott szívvel. Ezért dolgozunk rajta. Mindez, amiről most beszéltél, ez a hétköznapi életem gyakorlatáról van szó, vagy éneklésről van szó. Tehát konkrétan mi az a forma, amiben ezt a munkát... Konkrétan nincs kötött forma, minden olyan helyzet, tehát a formás gyakorlat is, amikor itt vagyunk bent, vagy otthon meditálsz, az kb. Olyan, mint amikor az autót beviszed a szervizbe, leszeded a kerekeket, stb. Beállítasz rajta a dolgokat, ez a formális gyakorlat. Tehát nagy pucolás, beállítás, alkatrészcsere, stb. Alkatrészcsere alatt azt értem, hogy mondjuk a párodhoz eddig ilyen és ilyen módon viszonyultál, és akkor rájössz, hogy ezt nem így kéne, és akkor kicseréled, és egy másik alkatrészmodul, egy sokkal szélesebb, toleránsabb valami lesz ebből, és akkor a viszonyrendszer megváltozik, mert azzal kapcsolódsz hozzá. És ezt tudatosan el tudod dönteni, azt mondod, hogy ezeket az érzelmi mintákat én nem szeretném továbbvinni. Ezeken az értelmi és érzelmi mintázatokon én szeretnék változtatni, és egy illetővel vagy illetőkkel való kapcsolatteremtés esetén ezeket kiszélesítem, vagy bizonyos dolgokat kirakok, vagy berakok. És ez miért szép? Kimész az utcára, és a menetélmény, a vezetésélmény teljesen más. És másképp is viszonyulnak hozzád a közlekedésben. Ez az élmény, ez mindenre érvényes, minden életterületre. Ezt hívja a Sung San Sejmen, hogy just do it. When you practice, just practice. Amikor gyakorolsz, csak gyakorolj. Amikor sétálsz, csak sétálj. Tehát ez a csak tedd a dolgod, vagy csak cselekedj élmény, ez az élet minden területét napi 24 órában lefedheti, illetve megmutatkozhat, mint meditációs módszer. A kontrollról szeretnék kérdezni, hogy honnan tudjam, hogy jól meditálok? Te például honnan tudod, hogy jó úton jársz? Mi szerint adták meg neked az engedélyt, hogy taníts például? Honnan tudod, hát ezt néha én is szeretném tudni, de a helyzet az... Tehát oké, hogy nekem például mondjuk ott vagy kvázi te, aki igen. Elmondja, hogy ha hülyeséget csinálok, de neked mi van? És én elmondom, ha hülyeséget csinálsz? Hát merem remélni. Hát nem. Hogyha odajössz valami kérdéssel, megpróbálok válaszolni rá, de nem, tehát a zen az nem egy ilyen meditációs hatóság, amelyik azt mondja, hogy tirim, beértél a pirosba. Itt az van, hogy felnőttként kezeljük az embereket, és az történik, amit akarsz. Ha olyat akarsz, hogy hibázol, akkor a segítség az ott áll a szépen kiterített géz, fertőtlenítő, sebhintő, por, tapasz, varrószerek, stb. De ha te be akarod verni a fejedet, senki nem tart vissza. Mert felnőttként kezelünk, nem gyerekként. Ha ordítasz és visz, miért? Igazán szeretnéd? Igen, na azért. És hogyha szeretnéd, akkor kimossuk a sebet és bekötözzük, hogy ne ilyen traumatizált személyiséggel mászkáljál jobbra-balra, de hogyha még egyszer el akarod követni a hibát, akár azt is lehet. Semmi gond. Tehát az, hogy kiből lesz tanító, az egy másik tanító függvénye. Itt vannak objektív és szubjektív kritériumok, és az objektív kritériumok közé tartozik az, hogy bizonyos számú koanon át kell menni. Ez egyfajta ilyen tisztító tűzpe frusztráció gyakorlat, ezt így fogjuk fel. Ha még évek után is bírod, és még a válaszok is bejönnek, akkor tényleg el lehet vele kezdeni foglalkozni, ha az illető egyébként úgy interaktív.
A másik pedig az, hogy Sun Tzu nagyon sokszor mondta, akivel karmám van és elérte a darmát, annak megadom az engedélyt. Az azt jelenti, hogy ha te ott a közelébe kibírtál X évet, és még át is mentél ezeken a kapukon, tehát objektíve és szubjektíve te ott vagy, akkor onnantól kezdve mehet. Aztán majd belenősz. Megint csak nem késztermékre tette rá a vonalkódot, hanem egy olyasféle dinamikus egységet látott meg mindenkiben, akiből tanított csinált, hogy fejlődőképes, és segítőkész, és egyéb minőségek vannak, amelyek függvényében szépen haladhat az úton, és azzal a tanítóvá érhet, aki soha nincs úgy kész, hogy azt mondja, hogy akkor köszönöm szépen, megálltunk, megálltam, mert non plus ultra, ennél tovább már nem lehet. Tehát nagyon sok ilyen egymondatosa volt, de mindig azt mondja, try 10,000 years non-stop. Tehát törekedj 10,000 éven át. Aki ezt nem tudta, aki azt hitte, hogy az út végére ért, az úgy kihullott mellőle, mint a sicc. Vagy inka előtt, vagy inka után. Teljesen mindegy, de ha egy pillanatra is elhitte, hogy neki ez így furra, kulcsra készen megvan, és már neki nem kell dolgozni semmin, azok már rég nincsenek a hagyomány vonalában. Úgyhogy nagyon jó a kérdés, és innentől kezdve megint csak nem egy tanítói személyiség fog neked segíteni, hogyha egy olyasféle ismeretet tud egy lény közvetíteni feléd, amely esetleg jobb, mint a saját önmagadban való látásod, akkor az segítség. Tehát aki jobban lát téged, mint te önmagadat, az a tanítód. Akár van címe, akár nincs. Ezért tessék a párkapcsolatokra odafigyelni. És mit szeretnék csatlakozni, vagy visszatérni valamire, ami a bevezetőben elhangzott, ugye, hogy a mai világunkra mennyire jellemző ez, hogy a négy dolog, vagy a személyiségünknek négy oldala, vagy megnyilatkozási formája, hogy szét tud szakadni a beszéd, a cselekedet és a gondolat. És én ezt a mindennapi életemben egyre kívül. Érzelmeket kihagytad, figyelted? Beszéd, cselekedet, gondolat. És a negyedik lemaradt. Na, ebből most nem gyártunk le ideológiát, de folytasd. Igen, és tehát én most így 45 éves vagyok, és mostanra már szinte szétfeszít a, tehát ez a feszültség, ami a cselekedeteim és a gondolkodásom között van. Tehát kínzó, tehát már fájdalmasan élem meg ezt a szakadékot, és így bármit megtennék, hogy a kettőt közelebb hozzam egymáshoz, tehát így bármit. Mi az, ami ezt a szakadékot megnyitotta? Hát én csak úgy gondolom, hogy rossz életgyakorlat. Nincs olyan, hogy rossz életgyakorlat, hiszen tapasztalsz és tanulsz. Mi volt az, ami ezt a szakadékot ezen négy személyiségterület között megnyitotta? Segítek, mindig tudod, hogy mit akarsz? Előfordult, hogy néha ezt akarod, néha azt, néha amazt? Vagy egy emberről néha így vélekedsz, úgy vélekedsz, amúgy vélekedsz? Hogy ez ilyen nem is fordul elő soha, de szerencsés vagy, hallod? Nem, én gondolatban mindig egy irányban. Én úgy érzem. Jaj, viszont a gyakorlatban szinte semmi nem követi. A gyakorlatban nem követi, de és érzelmeid tekintetében tehát olyan még nem fordult, hogy valakit nagyon szerettél, és két hónap múlva a hátad közepén se akartad látni? Olyan nem volt? Két év? Először napolaj, aztán konyhakés, és a kettő között eltelt két hónap? Olyan se volt? Na, ezért törünk szét. Tehát rengeteg ilyen tapasztalatot halmozunk fel, és nem tudjuk őket elengedni. Mindegyikkel valamilyen szinten azonosulunk. Képzeld el, hogyha egy üvegvágót, azt nem így, és aztán így, hanem az üvegdarab, az szilánkosra fog törni, pedig úgy tűnik, hogy te azt vágtad, és nem törted, de mégis törik. Az akaratmezőnk nem tiszta, az irányvételünk nem világos. És hogyha nem tisztítjuk ezt ki,
akkor szét fogjuk törni magunkat a saját szeretem, nem szeretem, a választó ítéletalkotó tudaton, az emlékeknek a korallzátonyain, és azon, hogy állandóan gondolkodunk, és állandóan pecselünk, állandóan foltozunk valamit a hatodik fogalomalkotó tudattal, tehát állandóan magyarázkodunk. Tehát akik ugye már a 8 szintű tudatot ismerik, a hatodik az a CPU, fogalomalkotó analitikus tudat, ezzel magyarázunk állandóan. Ezzel szeretnénk magunkat igazolni. Biztos úr, kérem, hát én nem is voltam részeg azon a biciklin, én csak anyámhoz mentem kocsma után este szombaton, tehát ilyenek. Tehát ez a magyarázógép. A hetedik az az ítéletalkotó. A szeretem, nem szeretem. Amikor megkülönböztetek, de mégis ítélek, és akkor ebben a hetedikben így összecsúsznak dolgok kőkeményen. A nyolcadik az a merevlemez, és ott az emlékeinkre szeretünk nagyon-nagyon sokszor hivatkozni, hogy de hát ez így volt. Igen, de még mindig így van. A magyarázat, vagy magyarázkodás, az ítéletalkotás, és a múltban való széttörés, vagy a múltban való elveszés. Ez ennek a három tudatnak a helytelen funkciója. És hogyan tudod ezt orvosolni, hogyan tudod ezt a szekeret kirántani a kátyúból úgy, hogy valójában tudod, hogy mit akarsz. És ez az irányvétel kérdés. Ezért vannak fogadalmaink, hogy azt akard, és minden más ezt szolgálja. Azért állítunk föl ilyen ideákat, és képeket, és célokat, hogy ez rendezze az életünket, hogy ezáltal mi irányba állhassunk, ahol szépen, egyenletesen, következetesen, de mozgástérrel haladhatunk. És ez azért fontos, mert a személyiség nagyon, tehát mi iszonyú alkalmazkodó képesek vagyunk, mint emberek. Rettenetesen jól tudunk az új megváltozott körülményekhez alkalmazkodni. Hol érjük el a tűréshatárt, amikor az öncsalásnak egy olyan kritikus tömege halmozódott fel, amikor nem találjuk már magunkat sehol. Minden egész eltörött már ilyenkor. Úgyhogy innentől kezdve azt lehet tapasztalni, hogy egy tisztításra van szükség, életközépválság általában. Amikor már annyira benn vagyok a saját erdőmben, a saját poklomban, hogy ez borzasztó. Csak egy óriási pucolda kell, és ekkor jövünk rá, hogy a kevesebb az több. Tehát a kevesebb, de mégis meghittebb kapcsolat az több. A kevesebb cél, de elérhető, praktikusabb életcél az több. És ekkor kezdünk el egyszerűsödni. És nem csak azért, mert érzed, hogy már kevesebb van hátra, mint ami eddig történt időben, hanem azért is, mert felmerül a kérdés, hogy akármit hisz az ember a halál utáni fázisokról, az az igazi kérdés, hogy mit akarsz magaddal vinni a következő életedbe? Ezt? Hát az nagyon gáz. Tehát ezért dolgozunk magunkon. Tehát most már az egészséges önzés is felléphet, hiszen elhangzott, hogy segítünk a világon, segítünk másokon, de ebben mi magunk is benne vagyunk. Nincs az az abstrakció, ami felmentene minket ettől a dologtól. Ekkor te is egy érző lény vagy, akit meg kell szabadítanod a saját magad által magadra mért szenvedéstől. És ezzel megszabadítod a környezetedet is az általad rájuk mért szenvedéstől. Tehát ha az életközépválság nem komolyít meg, akkor valami egyébnek kell, és vannak, akik ezt korábban átélik, halálközeli élmények, balesetek, egyebek, nagyon nagy nyerességek, veszteségek. Van, akinek az életét egy lottónyeremény dönti romba. Teljesen. Úgyhogy valami olyan elképesztő változás, ami az ego struktúrát darabokra lövi, és már nem tudsz azzal az önképpel tovább élni, amivel addig. És ez az, ami a változást megindítja, és ez az, ami az akaratot egy irányba fordítja, ez az, ami a karaktert leegyszerűsíti, ez az, ami a személyiség területeket ismét összehangolja, hogy Úristen, eddig ezért meg ezért ennyit hazudtam, most már a saját lelki komfortomért, ha másért nem, de mondjak már igazat. Elég volt. Milyen tudattal akarok innen tovább menni? Milyen lelket akarok magam, akárhova, mennyország, pokol, következő élet, teljesen mindegy. Akármit gondolunk ezután, hogy ugye mi lesz. De valahonnan jöttünk, és valahová megyünk. Így? Ezt akarjuk? Na, ilyenkor szépen leegyszerűsödik az élet, és az ember már egy más felfogással csinálja. Nincs fix recept. Ha lenne, akkor valaki ezt már rég nagyon drága pénzért eladta volna. És nincs ilyen. Szerencsére ez a föld, ez olyan, hogy nincs
hozzá kozmikus használati utasítás egyértelmű, megfelebbezhetetlen abszolút forrásba kisírtanánk érte egymást, az biztos. Egyéb kérdés? Én azt szeretném kérdezni, hogy mi a véleményed a zen és a harcművészetek kapcsolatáról? Ezt azért kérdezem, mert én tapasztalatom szerint nagyon találkozik a két dolog, mert a igazi harcművészet is önismerettel, krízis helyzetekben való őszinte reakcióval, tulajdonképpen karma visszafordítással is működik. És mégis, mintha valamikor szinte kizárólagosnak mondtad volna, hogy akkor vagy harcművészet, vagy zen. Nézd, ez a kizárólagosság, ez a történelem tükrében hangzott el. Az, hogy a zen és a harcművészet teljesen átfedi egymást, ez így van. Csak az igazi kérdés az, hogy mennyire akarsz még kívül győzni. Amíg kívül akarsz győzni, addig a zen jó részt hiányzik a harcművészetbe. Amikor belül akarsz győzni, akkor abból a harcművészetből egy benső út lett. Tehát ha magadat akarod legyőzni, ami a legnehezebb, akkor vagy a békés harcos útján. Ami kívül addig persze zen technikát, harcművész technikát, mindent egyesíthetsz, de addig az én kérek csak vastagszik. És ezért mondták a japánok korábban, ha találkozol egy tigrissel, és megölöd a tigrist, tigrissé változol. Ha találkozol egy tigrissel, és a tigris zabál föl téged, akkor is tigrissé változol. Ez azért fontos, mert hogyha nem tudsz így harmadik típusú találkozásokban gondolkodni, csak győzelemben és vereségben, akkor mindig azon a külső felületen maradsz, ami így a tigris. Tehát aki csak külső győzelemben és vereségben tud gondolkodni, az még a belső útra nem lépett rá. És ez nem azt jelenti, hogy kívül néha nincs szükség győzelemre. Néha szükség van rá. De csak olyan külső győzelem fogadható el, amivel magadat legyőzted belül. Így igen. De az, hogy én a győző, én a nyertes, én, ez nem zen. Erre is van egy ilyen nagyon szép történet. Egy szensei, aki nagyon szép harcművész iskolát vitt, átadást adott, illetve átadta a vezérfonalat egy új harcművésznek, aki tényleg 20 éve ott volt és csinálta, és mindent megtett, és mindenki elfogadta, hogy ő az, hiszen természetes kiválasztódás útján jött ez létre. És kimennek bulizni, szaké, nem is kevés, de hát a fiatal mester nagyon ott van, és akkor is, akármennyi szaké, ő színjózan, és mindent, komilfó, és persze nevetgélnek, de látják, hogy ott egyszer csak elhaladnak egy szekér mellett, és látható, hogy a részek dajdajozás miatt a lovak így majdnem megbokrosodnak. És a következő történik, amikor ezt a fiatal mester észreveszi, pár lépés, ugrás, ott van a megbokrosodó ló előtt, és az öklével pont akkora ütést mér rá, hogy a ló egy ilyen kis enyhe sokkot kapjon, fölébredjen, és nem bokrosodik meg, marad ott a szekér előtt. És mindenki így evoé, és hozsánna, és rohan a mesterhez, és azt mondja, hát ez fantasztikus, hát képzeljék el, és öreg mester meghallja, és azt mondja, túl hamar adtam át a tant. Meghallja a fiatal mester, és így rohan. Ugyanilyen meglepett arccal, mint rohan, és azt mondja, konfuciánus társadalom, nincs kecmec, ha mester nem volt veled elégedett, te akármit érzel, vagy gondolsz magadról, odamész, leborulsz ez, és mondja, hol hibáztam? Őszintén megkérdezte. Öreg mester azt mondja, ha tényleg felfogtad, hogy a ló meg fog bokrosodni, akkor a többiekkel együtt nagy ívben elkerülöd. Ez a különbség. Jó? Tehát ezért a harcművészet és a zen, az Bodhidharma után, aki még ezt együtt tanította, 6 generáció eltelt, 6. pátriárka idejére teljesen külön vált. Tehát nem tudták egybe tartani, mert a harcművész, tehát a kívül, a külső erőre irányuló, nagy részt külső erőre irányuló tudat, és a zen tudat, amelyik ezt az egészet belül csinálta, és benső, és saját téves nézetet, haragot, kapzsiságot, ilyeneket kellett legyőzni, ezek nagyon sokszor nem fértek össze.
És ezért a mai napig a harcművész templomok külön állnak a zen meditációs templomoktól, nem beszélve arról, hogy itt két külön testalkatról van szó, egy aszketikusról, meg egy atletikusról. És az aszketikust, meg az atletikust nem lehet életmódszerűen ugyanabban a testben művelni. Vagy-vagy. Hát most képzeld el, hogy ilyen szétrugott érdizületekkel, ekkora izmokkal és stb. Ülsz 90 napot, napi 8-50 percet. Az nem megy. Vagy ugyanaz, hogy akik ilyen szuper aszkéták, és Koreában rengeteg ilyen szerzetes testvérem van, akik tényleg 20-30 évig dolgoztak azon, hogy hajlékonyak, vékonyak, könnyű súlyok, de alig van izomzat. És amikor munka van, persze dolgoznak 2-3 órát, aztán pihi. És tudjuk azt, hogy itt nem atlétikus ilyen maratonról van szó, hanem a testet arra kondicionálták, hogy a meditációs teremben cson nélkül, ha kell, 3 órát mozdulatlanul tudjon nyomni. De van, aki hatott, és kéz nélkül berakja magát lótuszba. Azt szeretném kérdezni, hogy mitől működnek az énekek? Mert énekeljük őket. De hogy javasoltad, hogy jöjjek be, mert fáj a karom, és tényleg egy kicsit úgy hat. Vagy szóval, hogy valamit pucolt, de hogy ez mit? Adj neki esélyt holnap is, lehet, hogy még a hatás növekedni fog. Tehát ez. Oké, ez azért működik, mert az éneklés, hogy az előbb válaszoltam a személyiségterületek ugye kérdésére az akarat szempontjából, az éneklés kipucolja azt a zajt, amit magunkban viszünk, főleg érzelmileg, és ezek az érzelmek lefordítódnak testi fájdalmakra, és amikor ez az akarat így egybe mint irányvétel megvan, akkor az éneklés ezt nagyon tudja segíteni. Miért? Mert pozitív tartalmakat hoz a tudatba. Azt mondanám, az úton járáshoz megfelelő tartalmakat hoz a tudatba. Fókuszál. A fény egy nagyon jó példa erre. Tehát itt ilyen fotonzuhatagban élünk, de hogy ez a fény mire képes, azt nagyon nagy részt nem fogjuk fel, mindaddig, amíg egy hatalmas óraüveget nem hozunk, és a napfényt nem fókuszáljuk úgy, hogyha ezt egy gyűrűre irányítod, és alatta van egy márványlap, a gyűrű olyan forró lehet, hogy a márványlapot megolvasztja, és átmegy rajta, mint a csokin. Ez a kísérlet lezajlott. Tehát az énekléssel nagyon-nagyon gyönyörű meditációt végezhetünk, nagyon jól kitisztíthatjuk a tudatot, és a tudattalant egyaránt. Azt azért mondom, mert amikor azt mondjuk mind, akkor keleten a tudatost és a tudattalant egyszerre értik rajta. Itt, nyugaton ezt hozzá kell tenni. Amikor zen gyakorolsz és énekelsz, jó esetben látható eredmény rövid távon nincs. Ha van, akkor azt is szépen forgasd vissza a saját lelki komposztálódba, és ne alapozzál rá erre a hirtelen gyors tapasztalatra, hanem énekelj szépen tovább, és akkor ez lemegy a tudattalamba, ott süt, főz, takarít, és akkor egy teljesen más lelki és testi állapotban tudunk lenni egy idő után. De ehhez hit kell, és energia kell. Tehát ahogy pakolod a gyakorlatot szépen a tudatküszöb alá, mert a tudatküszöb fele csak az van, hogy kvanszembolszál, vagy a déli éneklés, vagy amikor meditálsz, akkor egy gáté. A tudatosban nagyon kevés történik, és ez így jó. Tehát nem ilyen bonyolult struktúrákat építgetünk, vagy éppen foltozgatunk, ezt mondtam korábban. 6-os, 7-es, 8-as tudatszint mind szépen nyugodjon meg. És ekkor tud kitisztulni a lélek. És ekkor tudjuk a szomatikus terheket levenni magunkról, és nem okozunk fájdalmat magunknak, az érzelmeink és gondolataink által. Az éneklésben ez mind benne van. Adj esélyt holnap is neki. Szívesen. Még akkor itt a énekléssel kapcsolatban szeretnék kérdezni, hogy az, aki énekel, az át tudja adni a pillanatni a jelenlétének a hangulatát, mélységét annak, aki ezt hallja. Arra gondolok, hogy egyszer meditációban megéltem, hogy a hang nem a füleimen jött be, hanem egyszerűen mi rezgés elkapott. Nem gyomortáig, nem, mert az már nem volt fizikai az a, nem is test volt, amiben belejött az a hang. Átvett ezt a rezgést, és egyszerűen változott a hangulat is, a mélység annak a meditációnak, mint hogyha az a éneklő, az a kántáló vitt volna magával a saját szintjére valamilyen hasonló érzésen. Ezzel kapcsolatban szeretnék kérdezni. Mit? Hogy ez a rezgés,
ez képes valami tudati információt is átvinni, vagy ez csak egy... Képes vagy rezgés által tudati információt átvenni? Igen. Akkor képes átadni. Csak énekelj. Minden egyéb jön magától. Ha elkezdesz gondolkodni róla, akkor az átadható rezgés, energia per információ, az elkezd így csökkeni. Egyre szűkül a keresztmetszet, és mintha már szétgondolkodtam, utána megkérdezem, hogy ugyan már miért állt le ez a fantasztikus flow élmény? Azért meg gondolkodsz róla, azért. Tehát, amikor énekelsz, csak énekelj. És ez a hallást, az apercipiálás nemhogy nem zárja ki, ez a kettő együtt van. Tehát halld és énekeld, úsz és evez. Érted? Tehát ez egy nagyon fontos kettős tevékenység, és amikor ez megvan, akkor egyszerre hat át, és egyszerre megy tovább belőled, mert te is énekelsz. Jó? Határesetet szeretnék ezzel kapcsolatban kérdezni, hogy például ilyen beavatás, vagy valami megvilágosodás átjöhet ilyen rezgés által? Csak a rezgés által? Már ilyen szóbani, lexikális információk nélkül belehozhat valakit olyan állapotba, hogy egyszerűen áttéli, és ugyanott van, mint aki ezt énekli, vagy csinál. Honnan jön a karmád? Na, addig nincs meg. Hová megy el a karmád? Amíg ez a pont nincs meg, addig sem tud áthatni téged a rezgés ilyen szinten. Azért mondom ezt, mert hogyha ez a pont önállóan, saját tapasztalatként, minden rezgéstől függetlenül nincs meg, akkor énekelhet neked a buddhák és bodhiszattvák egyesített szimfonikus zenekar, akkor se történik semmi. Tehát ezt azért mondom, hogy ne kívülről várd. Tehát ne kívülről várd azt, hogy egy rezgés áthatózt, úgy elmossa az összes karmámat valahova, hogy csak, na nem. A karmát azt mi teremtjük, és mi is vesszük el. Az éneklés, a rezdülés, szertartás, beavatása, hogy hívod, ez segíthet. De csak segíthet. A Buddha nagyon világosan elmondta, és emiatt a bráminok nem szerették, mert kihúzta a szertartási ipar alól a szőnyeget, hogy pusztán szertartásokkal, énekléssel nem tudod elérni a megvilágosodást, mert mindegyik kívülre irányul. Még vársz valamit kívülről. Vársz valami isteni választ, vársz valami rezdülést, vársz valamit, ami nem a te műveleted, ami még mindig kívül van rajtad. Szung San Szanyim 100 napig énekelte a nagy együttérzés dáronit, és elérte a megvilágosodást, cakpak. Nagyon kemény volt, de nem várt semmit senkitől 100 napon keresztül. Tudta, hogyha 100 napig tudja énekelni 20 órán keresztül, és mindig föl kell a földről, hogyha elesik, akkor lesz valami. Nem tudta, hogy mi, de ez egy nagyon régi meditációs és így éneklő forma volt. Az instrukciókat adó szerzetes azt mondta neki, 3 kimenetele lehet, megőrülsz, meghalsz, megvilágosodsz. Elég extrém volt a történet. És bevállalta, és megcsinálta. Itt miért nem tanítunk. Tehát ne aggódj, a 10-naposok és a 9-naposok nem úgy vannak szervezve, hogy ez a 3 lehetőséged legyen. A megvilágosodást kivettük. Tehát csak a másik 2 maradt. Úgyhogy az a helyzet, hogy amit mi itt csinálunk, és nagyon jó volt a kérdés az éneklés, hogy csak ne kívülről várd, ne a buddháktól várd a megvilágosodást. Én is, hogy kívülről várni, ez valahogy olyan, mintha egy tanítás jönne. Valaki ott van, és egy meditációs állapotban készen van valamire, amit valahogy fizikaiból kint van. Albert, tudod, mi az én benyomásom? Hogy te egy romantikus lélek vagy. Nem tudom, nekem voltak olyan élményeim, hogy tényleg ott vagyok, vagy belehalok, vagy megőrülök tőle. Most ezt a kettőt szerintem ejtsük el, mint lehetőséget, azért vagy itt, hogy a harmadik, a megvilágosodás érvényesüljön. Ezzel kapcsolatban kérdeztem. Hogy nagyon jól kérdezted, de amíg az őrület és halál romantikája ott van, addig a megvilágosodás felé nehezebben tudsz menni, mert egy másik filmsorozatot nézel belül. És ezért kell leegyszerűsíteni az egészet. Leegyszerűsíteni. Amikor énekelsz, csak énekelj. Dolgozol, csak dolgozol. Ülsz,
akkor nem filozunk belül, és nem gondolkodunk körbe-körbe belül, hanem csak ülünk, és csak meditálunk. Itt a pillanat, a három meditációs módszer között az egyiket alkalmazod, és összeszeded a centert ide a tantiembe. Ha lehozod ide az energiádat köldök alá, biztos, hogy ezek a nagy mesélők, ez a nagy modul itt, meg ez itt, ez szépen megnyugszik, és a sztorik szépen elcsitulnak. És feljövünk saját csodaországunkba, és ez milyen jó. Jó? De akkor ott igazából nincs is sztori. Nincs is sztori, és mi marad nekem? Ha elmennek a sztorik, akkor itt mi marad, amin úgy van mit fogni, ugye? Hát akkor nyílik ki az ember, és meglátja, hogy az ég kék, a fű zöld, valaki éhes enni azt neki, valaki szomjas inni azt neki, és ez olyan soványkának tűnik, ugye, mint realitás. De azért annyit tudj, hogy amikor tényleg úgy látsz egy másik embert, ahogy ő van, ha tényleg magadat tudod adni, ahogy te vagy, akkor például ez egy emberi kapcsolatnak a minőségét fellövi a stratoszférába. Elképesztően más, mint amikor az ember a saját romantikáját viszi csak bele, a saját sztoriait, a saját elvárásait, saját meséit, illúzióit. Azért fordítom le rögtön emberi kapcsolatokra, hogy nehogy azt hitt, hogy te egy megvilágosodás burokban egyedül vagy. A Buddha nem szarkofágot épített, amiben te beleteszed magadat, mint egy ilyen kis bebábozódott gyakorló. Pont a fordítottja. Pont lebontod ezeket a sztorikat, és egyé válsz a világgal. Tudsz igazából kapcsolódni egy másik emberhez, egy családhoz, egy közösséghez. És ez az igazi hozadéka, nem csak a Mahajánában, mindenhol. Hogy tudsz őszinte igaz ember lenni, és tudsz őszintén igazul csatlakozni másokhoz. És ez a legnagyobb imperatívus, ez a legnagyobb kényszerítő erő, amelyben semmi kényszer nincs. Ez a legnagyobb szabadság, mert semmi kötöttség nincs benne, csak az, ami. És ez valahol alapja minden olyan minőségnek, amit keresünk, a boldogságnak, a szeretetnek, az önmegvalósításnak, a sikernek, minden. De hogyha ezt nem vállaljuk be, hogy a sztoriainkról lemondunk, hogy ezeket a felső központokat kiürítjük, és merünk valahol abban létezni, amit nem tudunk meghatározni, csak tapasztalni, amit legjobban úgy mondhatunk, hogy a nem tudható. Ha ez nincs meg, akkor minden erőfeszítés csak részleges lesz. Minden erőfeszítés valahol elvéti a célt, mert nem mert lemondani önmagáról. Nem mert lemondani a sztorikról. Nem mert kijönni a saját csoda országából. Úgyhogy erre szeretnék rámutatni, mint egy lehetséges útra, és akkor ezzel az egyéválás tapasztalattal, ami nem fogható szóba, minden megváltozik. Az életünk minősége is, meg a halálunké is. Én azt szeretném megkérdezni, hogy minek alapján van az kiosztva, hogy kinek mekkora égója van? Vagy maga az ember szerzi ezt össze? Ez az utóbbi. Mi szerezzük össze, mi visszük magunkkal, nincs ez kiosztva fölülről senkinek. Ha ki lenne osztva, akkor már rég valaki meghekkelte volna a rendszert, tudod? Nincs kiosztva. Ez olyan, hogy amit magaddal viszel, mint identitás, amihez ragaszkodsz, az vagy te. Így szépen leegyszerűsítve. Ez azért fontos, mert az emberek nagyon sokszor féltik az emlékeiket, féltik az érzéseiket, féltik a gondolataikat, hogyha zen gyakorolnak és elkezdik ugye, ezeket elengedni és nem azonosulni velük, akkor ezek úgy elvesznek. És kiderül, hogy nem. Sőt, jobban emlékeznek, jobban éreznek, jobban tudnak gondolkodni, anélkül, hogy állandóan ezt a rusnya nagy egoitást ráakasztanák, mert ami ilyen dualisztikus döntések sorozatából áll és azonosulunk vele, az mindig egy ilyen vastag falat, egy ilyen átlátszatlan borzalmat fog eredményezni. Mi az, ami a legelső felhőréteg? Ítéletalkotás. Okay. Megszűnsz ítéletet alkotni, marad a tiszta megkülönböztetés, jobban működik minden, és ez csak egy példa volt. Az engyakorlat ilyen szempontból is nagyon-nagyon egyszerű. És csak az illúzióinkat veszítjük el. Úgyhogy amikor az a kérdés, hogy mi van a lélekben mindaz az éned, amivel te azonosulsz. Azt te választod meg, hogy az emlékeiddel azonosulsz-e vagy nem. Azt nem tudod megválasztani, hogy megtörténtek-e vagy nem, mert megtörténtek. De az, hogy te hogyan viszonyulsz hozzá,
ez a legfontosabb, és itt gyakorlatilag az összes nyugati pszichológiai iskola egyetért, hogy az azonosulás tudata köti meg a traumát. És az összes módszer, minden, amit olvasol a 3 vagy 4 bécsi iskolából és az amerikai meg egyéb nyugati fejlődésből, az összes ilyen bonyolult tollazatú kulcs az arra szól, hogy kinyissa ezt a burkot, amit énségnek vagy azonosulásnak hívunk, és valahogy leválassza az én élményről azt a traumatikus élményt, amitől még mindig működésképtelenek vagyunk. Ez megtörtént, de azok már nem mi vagyunk. Tehát a lélek az egy dinamikusan, pillanatról pillanatra alakítható kontinuum. Gondolatokból, érzelmekből, cselekedetekből, beszédből, csomó mindenből áll. Egyik eleme sem állandó. Ez a Buddhának egy nagyon fontos tanítás, ez az anattá vagy anátmantana. Semmi, amit a személyiségedben viszel, önmagában nem az identitásod. Van valami, ami ez előtt van. Ennek a tapasztalatára irányul a gyakorlat. És így minden trauma gyógyítható. De egyetlen emléket se veszítesz el. A hozzájuk való viszonyulás fog megváltozni. A saját dualisztikus ítéletalkotásod, az én csinálásod fog eltűnni. És ettől lesz az egész tiszta. Ettől tudod beforgatni az energiáját az útba. Ettől lesz minden és mindenki tanítód, ha fölveszed ezt a nézőpontot. Úgy működünk, hogy van 6 nagyon komoly érzékszervünk, ez a 6., és plusz funkcióban a 7. megkötöd énné vagy nem énné az egészet. Megcímzed a tapasztalatokat, és így elrakod a merevlemezre, a 8., a memóriádba. Ha a 7. megszűnik ez az én csinálás, akkor minden karmától meg tudsz szabadulni. Ennyire egyszerű. Jó? Jó, köszi. Szívesen. Most már azt hiszem megjegyeztem ezt a 4 elemet, tehát gondolat, beszéd, cselekedet és érzelem. Viszont adtál nekem egy új szót, amivel most nem tudok mit kezdeni, és azt hiszem, hogy ez nagyon, nagyon fontos. Mi lenne az? Lesz majd. Tehát ez a szó az akarat. És ezt én adtam? Igen, igen. Pedig ez már nagyon régóta veled van, tudod? Igen, de hogy ebben a rendszerben hol van az akarat? És hogy nem lehet, hogy az akarat, tehát hogy amikor én azt gondolom, hogy akarom a jót, de nem csinálom a jót, hogy nem lehet, hogy akkor én valójában nem akarom, hanem csak gondolom. Tehát én csak gondolom, hogy akarom. Tehát hogy ebben a rendszerben hol van az akarat, és hogy tudok hozzányúlni? Hát... Az, hogy mit akarunk, azt szerencsére nem egy lineáris folyamat alapján döntjük el. Tehát nem nullákból és egyekből vagyunk összerakva. Ez a szerencse. Ha nullákból és egyekből lennénk összerakva, akkor mint a robot, lenne egy bottom line, egy alsó sor, és akkor az lenne az akaratvektor. Kész. És nézd meg, amit te gondolatilag akarsz, azt érzelmileg lehet, hogy nem. Amit te szóban kijelented, hogy akarod, nem akarod megtenni. Tehát ezek az akaratmezők, ezek egymás ellen mennek. És ezért vagyunk mi rendkívül komplex személyiségek, és ezért tudjuk magunkat és másokat elképesztő válságokba sodorni. Hatalmas lehetőség az emberi életnek, hogy kiteszek oda a horizontra egy nagyon távolinak tűnő pontot, például azt, hogy felébredünk, és minden lényt megszabadítunk a szenvedéstől. Ez látszólag egy abstrakció, pedig nem az. Ezt nagyon jól hallottad a bevezetőben, ez nem az. Ez egy lehetőség. A Buddha természetünkkel való élésnek a lehetősége. És innentől kezdve minden, amilyen kis önsorsrontó, egymással konfliktusba keveredő kis akarat morzsa, hirtelen vigyázó vágja magát, és azt mondja, jó, akkor most arra megyünk. Ez sokkal nagyobb, mint én. Ez sokkal komolyabb, mint bármilyen kis akarat szilánk. És ez elkezdi rendezni a dolgokat. És ettől nem egy ilyen szentséges, elvonult életű remete hölgy leszel, hanem egy normális, hétköznapi életet helyesen élő valaki. Mert van egy olyan pont, egy referencia pont, ami az összes ilyen akaratvektort rendezi. Ez is vannak fogadalmak. A fogadalmak azok meghatározzák azokat a pályákat, amin szeretnénk haladni, és nagyon komoly segítséget jelentenek, amikor kétségeink vannak, vagy a karmánk egy kicsit elragadna a saját üstökünknél fogva, és akkor segít. Az akarat
az a saját tudatunk függvénye. Ha a saját tudatunk megosztott és belső konfliktusok vannak, akkor akarat vektorok feszülnek egymásba a lélekben. És ekkor az, hogy látszólag nem tudod, mit akarsz, de már olyan feszültség van, hogy majdnem fölrobbansz. Valójában túl sok mindent akarsz, és túl sok ellentétes irányba mennél, amikor elmegy egy pár vásárolni, és mindegyik éppen más pultnál akarja kezdeni, és ott van egy bevásárló kosár. És akkor pont azt igyekeznek széttépni, pedig mindenki bevásárolni akar, és az a cél, hogy közösen a bevásárolt cuccokkal együtt menjenek haza. Ugye? Tehát mit akarok? Mi a célom? Mi az irányvétel? Ezt le kell tudni rakni, és akkor ezek a kis aprócska, incifinci akaratmorzsák ezek irányba állnak. Nincs jobb, tehát nincs akaratrendőrség. Nincs rendszer, ami ezt az egészet tőled függetlenül kiegyenesítse, mert szerencsére mi emberek az ilyen rendszereket záros határidőn belül hazavágjuk. Még ha egy generáción keresztül működtek is, a következő generáció nagyon gyorsan elfelejti őket, vagy meghamisítja őket, eltorzítja őket, és a többi. De nincs akaratrendőrség. Nincs ilyesféle emberi útfelvigyázó, aki rajtad kívül a szabadságoddal élhetne. Te feladhatod a szabadságodat, de az már a te szabad döntésed, hogy a szabadságodat feladtad. Mi az irányod? Miért élsz? Miért kelsz föl reggelente? Miért végzed a munkádat? Miért gyakorolsz, ha gyakorolsz? Tehát ezek, hogyha egy pontba összejönnek, ezek elképesztően nagy erőt tudnak adni, csak azért, mert nem széttartanak, meg nem egymás ellen mennek. Az önsorsrontás ez egy akarat problémával kezdődik. Mindig. És a javítás mindig az, hogy nem cikcakba megyek és egymás ellen és magam ellen, és a személyiségészek nem csattannak, hanem kijelölsz egy pontot, belül és kívül egyaránt, és azt követed. Ezt hívják igazi alázatnak. Hogy nem mindig nekem van igazam, mert annyiféle igazam van már, hogy nem is látom magamat ugye miattuk, meg az utamat sem. Fejet hajtasz a világ nagysága előtt. A világ sokkal nagyobb, mint te vagy. Fejet hajtasz és leborulsz azelőtt, hogy a Buddha természeted, az emberi lényegünk sokkal értékesebb, mint az az egoitás, amit megpróbálunk kétségbe esetten legyártani, hogy valakinek tudjuk magunkat. És amikor ez az irány kijelölődik számodra, amikor ez a meghaladó ösvény megnyílik, akkor az akarat is rendeződik. Nincsen bipoláris, nincsen depresszív, nincsen skizofrén, nincsen paranoid, nincsenek ezeknek a keverékei, minden ilyen szép lassan belesimul abba az útba, ami sokkal nagyobb, mint te vagy. És az úton nem egy ilyen távoli célt kell elérni, hanem el kell kopni, addig járni az úton, amíg az úttá válsz. És ezt egy megfelelő irányban tartva tudod megtenni. Tehát válj az úttá. És amikor az úttá váltál, akkor van valami, amiről nem tudunk beszélni. De mindenkinek lehet tapasztalni. Ha ér egy trauma, és ez ketté szakít, de utána kivonod az adósulást, és látod az okokozatot, hogyan kötöd össze a két részt? Hogyan forrasztod be a sebet? Ha elvetted azt, ami ezt a két részt szétvágta, akkor azok spontán egyesülnek. Hogy találod meg? Úgyhogy nem hozod létre tovább a kettősségeket. Kiveszed, ahogy mondtad, azt a duális érzelmet, azt a duális gondolatot, a múltra, jelenre, jövőre való szakítottságot. Ha ezt a mozdulatot, ha ezt a rutint a tudatban megszünteted, az spontán egyé válik. Hát ezt gyakoroljuk itt naphosszat. Hét számra, hónap számra, évek alatt. Nem kell külön eszköz rá. A tudatban öntermészetében benne van ez az egység. Csak az akadályokat hárítsd el. Csak azt az állandó szétvágó mozdulatot szüntesd meg. És akkor megvan. Oké? Ha egyszer valamit nem tudtál megcsinálni, mert pedig meg kellett volna, de képtelen voltál rá, akkor legközelebb legyártod magadnak ugyanazt a szitút, ugyanazokat a körülményeket, hogy teljesítsd, vagy van rá valami más mód, hogy szól a karma törvénye. Mit szeretnél? Hogy ne történjen meg még egyszer ahhoz, hogy valamit meg kelljen csinálnom. Ha megtörténik még egyszer, miért történik meg még egyszer? Még mindig félek, hogy megtörténik. Ne, ez nem elég. A félelem persze berántja az egészet, mint fekete lyuk a fotont, de
még egy pár dolog kell hozzá. Kell a mintázat, amit követsz, kell az a hit, amit beleteszel, ami energiává válik, és ezek mind tehetetlenségek, ez a karmának a tehetetlensége. A szokásnak az ereje megint odatolja az egészet, és ugyanúgy követed, bár azt mondod, hogy nem szeretném, hogyha még egyszer ugye megtörténne, de ott van a mintázat, ott van az energia, és azt hiszed, hogy nem cselekedhetsz, nem beszélhetsz, nem érezhetsz, nem gondolkodhatsz másképp. És ekkor megtörténik még egyszer. Tehát hogyan tudod ezt megóvni? Egy. Szűnjünk meg már ítélkezni magunk fölött. Egy. Szűnjünk meg már ítélkezni a másik fél vagy felek fölött. Kettő. Szűnjünk meg dualisztikus energiát tenni ebbe a karmába, jónak vagy rossznak minősíteni. Ekkor tudod az energiát kiszedni belőle. Amíg itt állandóan pörög-pörög, jó, rossz, szeretem, nem szeretem, félek, remélek, stb., addig ezt a karmát nem tudod tehermentesíteni, nem tudod azt az elképesztő szokás hatalmat kivenni belőle, amivel fölruháztad, amitől mindig ismétled. És mihelyt megszűnik az ítéletalkotás, mihelyt megszűnik az állandó kivetítés, megszűnik a mintázatoknak a követése, kialakul egy tudati tér, mert kivetted az energiát a szokásból, mert nem ítélkeztél fölötte, mert lehoztad ide tantiembe az egészet. És amikor a pillanat letisztul, letisztul a tudat tere. És ebben a térben, ebben a tükörszerű tiszta minőségben van a választási lehetőség, hogy most másik utcán megyek le. Most nem menjek be a hentes üzletbe. Most nem fogom ugyanúgy megválaszolni azt az SMS-t. Most nem veszem fel azt a telefont. Most megválaszolom azt az e-mailt, amit eddig nem. És ez iszonyatosan fontos, hogy ahogy Sung Sanzu mondta, don't make anything. És ez a make, ez a rágyártás, ez nem a kreativitás hiánya, hanem rágyártunk különböző ítéleteket, véleményeket, önvédelmeket és a többi, és pontosan ezért ismételjük meg a korábbi karmánkat. Mert letokoltad oda, ahol az eddig is volt. Nem vetted ki azt az energiát, ami eddig is cselekedett. Nem változtattad meg azt a mintázatot, amit eddig is követtél. És amikor ez sikerül, akkor változtál meg. Hogy vonod ki az energiát a mások szenvedéséből? Hogy választodsz le róla? Úgyhogy nem mérsz rájuk szenvedést. Ne, és azt nem te okoztad. Biztos. Ha te is része voltál annak a szenvedésnek, tehát te is átélted többiekkel együtt. Igen. Akkor ebből hogy vonod ki az energiát? Úgy, hogy elmúlt. Ha ragaszkodsz hozzá, nem múlt el. Ha nem ragaszkodsz hozzá, akkor el tud múlni. És nem akarod a múltat megváltoztatni mindenáron, mert nem lehet. Tehát amíg hiába valóságokra fecséreljük az energiát, addig van szenvedés. Ha azt látom, hogy a másik ember hiába valóságokat cselekszik, akkor én hozzájárultam a szenvedéséhez azzal, hogy ítéltem fölötte. Nem hiába való egyetlen egy ektagramnyi energia ebben az univerzumban. Csak akkor, hogyha nem látunk, nem tanulunk és nem lépünk előre. Ekkor hiába valóvá tesszük. Ez önmagában mindig tiszta. Ha a múlthoz nem ragaszkodsz, akkor már ki is vontad az energiát belőle. Ha egy élményt nem keresztelsz el jónak vagy rossznak, már ki is vontad az energiát belőle. Ha visszatértél tudatilag ebbe a pillanatba és a tiszta jelenlétbe, akkor innen szabadon indíthatsz és felelősséggel, ekkor már megszabadultál ettől a karmától. De ha mindig visszanézel és a múltat akarod megváltoztatni, amit nem lehet, akkor magadat is és másokat is szenvedtetsz. És azért jó a kérdés, mert ebben főleg a nyugati kultúra elképesztően benne van. Nagyon benne vagyunk. Úgyhogy ha nem hasonló helyzetbe szeretnénk újra születni, akkor javaslom, hogy változtassunk ezeken a szokáscsoportokon. Ezért én most megköszönöm mindenkinek a kitüntető figyelmét és a fantasztikus jó kérdéseket, és folytatjuk a gyakorlatot, szerintem már holnap reggel, miután ma este elmondtuk a négy bódhiszattva fogadalmat. Köszönöm szépen a figyelmet!